Na oké, akkor elültetem ezt a tűzliliomot, tehát őtet, ide a földbe, ott ahol a tányír van. Csinálok egy kis lukat, mert ahogy mondtam, ezt 17 centire el kell ültetnem, úgyhogy én ezt így egybe, ahogy van, ezt én ide le fogom tenni. És akkor majd látom, hogy fog növekedni. Nem szakszerűen, nem tudom, hogy kell ültetni lényegében, de ahogy van, tehát én ezt így most egy az egybe el fogom ültetni így, ahogy van. Remélem, hogy sikeres lesz neki itt az élete, meg hát remélem, hogy az őzike, meg az ilyesmi nem fogja megenni. Úgyhogy neki kezdek a ültetésnek. Jaj, így jó van, szerintem. Oké. Ások neki egy 17 centis mélyedést. Így. Egy kicsit, nem tudom, a kamerát egy nagyon picit arrébb teszem, így. Oké, és akkor szerintem itt látszódik, hogy ezt én ide elültettem, vagy elültetem. Így. Hát úgy van írva, hogy első osztályú növény, akkor hát a 17 centinek meg kell lenni, akkor a 17 centi körülbelül ekkora. Jó mutatom? Így. 17 centi körülbelül. Mélyen szerintem ez már itt meg van bőven. Nedves a talaj. Oké, és akkor én ezt ebből a kis cseréből kiszedem. Hopp, ki is jött. És akkor én ezt így egy az egybe megfogom, és akkor így beleteszem ide. Vagy válogassam szét. Hát nem tudom, ezt hogy kéne csinálni. Hány gyökér ez? Mindjárt megnézem a gyökereket. Hát én ezt így egybe elültetem. Marad így egybe. Oké, és akkor visszatemetem a földbe. Ja, nézzük, hogy oké, ott látszódik, akkor picit arrébb teszem a kamerát. Úgy, vettem. Oké, szerintem jó lesz. Oké, jó, megtapizsgálom itt a gyökerit, vagy a tövit. Ez hagymás növény, ahogy mondtam. Majd hozok rá egy kis vizet is. Akkor ez itt fog lenni, hát remélem, hogy megmarad. Nem tudom, itt a fánál azért átjön rajta a nap is, tud is nőni, tehát túl melegre nem akarom rakni, mert nagyon meleg van. Azért egy kis így, és akkor lényegében el van ültetve. Nyugodtan, aki akarja, azt kommentben mondja el, hogy ezt külön kellett volna ezeket a virágokat ültetni, vagy pedig így is jó. Tehát remélem, hogy legalább egy megmarad belőle, de hát gondolom hagymás növény az ottan ő erős lényegében. Így a hagymákra gondolok, tehát a sima hagymákra gondolok, a vörös hagymára, fokhagymára gondolok. Úgyhogy én szerintem életbe fog maradni. Most az a cél, hogy életbe maradjon, azt majd meglátom, azt akkor lehet, hogy majd utána lesznek majd virágos videók is. Itten level itt szépen, ez itten szerintem vagy megütöttem egy picit, vagy majd eldobja, nem nyúlok hozzá, hagyom úgy, ahogy van. Úgyhogy hozok rá egy kis vizet. Elmentem, hoztam neki vizet. Azt itten tudni kell erről a talajról, hogy ez itten nagyon vízszegény talaj, meg hát itten víz nem nagyon van. Tehát óvatosan kell a vízzel bánni, úgyhogy így próbálok a tövire önteni vizet. Ezt csak azért mondtam ezt a vizes dolgot. Így, így. Hát én nem tudom, hogy ez nem szobanövény, akárhogy nézzük. Tehát nem szobanövény, mert 1 méter magasra is meg tud nőni, vagy gondolom nagyobb edényekbe kell használni szobába, de hát a műhelyben sötét van ennek szerintem, mert az van írva, hogy napfényes idő kell neki, egy olyan talaj kell neki, ami a vizet elvezeti, tehát így, hogy ne rohadjon meg gondolom a töve, és hát lényegében ennyi, meg ilyen 1 méter magasakra is meg tud nőni. Hát erről majd, hogyha úgy van, akkor majd csinálok egy kis videót, hogy
na, hogy mégis, hogy maradt meg, vagy hogy nem maradt meg, de most egyelőre ez a videó ennyi. Köszönöm szépen a figyelmet, legyen szép napod, ha tetszett a videó, akkor iratkozzál fel, kommentelj, szólj hozzá, lájkot azt nyugodtan lehet adni, úgyhogy ennyi. További szép napot!